Te is lámpalázzal kelsz, ha előadnod kell. Néha úgy érzed, hogy a meetingen unatkoznak. Szeretnél sokkal lehengerlőbb lenni egy előadáson? Ha ilyen gondolatok foglalkoztatnak, akkor a prezentációs technikák képzés neked való. Tudtad, hogy a lámpalázat pár másodperc alatt leküzdheted? Sőt, nem is nagyon kell küzdeni. Én olyan technikákat hozok, amivel interakciót, kapcsolatfelvételt és szórakoztató, apró eszközökkel elérheted azt, a résztvevők nemhogy nem fognak unatkozni, hanem nem fognak téged elengedni. A soft skill képzéseken nagy hangsúlyt fektetünk arra, hogy nem csak technikákat és módszereket tanulj, hanem azt, hogy a te személyiségedhez mi illik, milyen a te kommunikációs stílusod, és hogyan tudsz másokkal, más típusokkal jól tárgyalni, hogyan értesd meg magad. A tréningek nagyon gyakorlatiasak, lehetőséged van fejleszteni a prezentációs készségedet. Hogyan? Gyere el, és megtapasztalhatod ezt az igazi színfutrást. Várok szeretettel! Van már programod,